Bud mindig egy mondatot ismételgetett. Mi sosem veszekedtünk. De ezt nem ám csak egyszer mondta el, hanem rögtön 3-szor. Először csak tényszerűen közölte, mi sosem veszekedtünk. Másodszorra úgy mondta, mintha ez egy különleges dolog lenne, mi soha nem veszekedtünk. Harmadszor összefoglalta, mi egyáltalán soha nem veszekedtünk. Mindig, amikor meghívott magukhoz spagettizni, meg kell mondanom, isteni paradicsomos szósszal készítette. Maria főzte a spagettit, és Bud ezt ismételgette, én pedig egy kicsit zavarba jöttem. Néhány közös vacsora és találkozás alkalmával észrevettem, hogy ilyenkor a család már felnézett az égre, ezt mintha már hallottuk volna néhányszor. Az igazság az, hogy mi tiszteljük és szeretjük egymást. Talán érdekelheti önöket, hogy hogyan ismertük meg egymást, mert ezekben az utóbbi napokban megértettem, hogy nem volt véletlen, még ha annak is tűnik. Carlo Spanyolországban, Almeriában forgatott egy filmet, Giuseppe Colizzivel, aki egy nagyon művelt, regényeket író rendező volt. Az első az olasz mozi történetében, aki egy tisztán iróniára épülő filmet forgatott. A kutya, macska és a róka, magyarul nincs bocsánat. Bud játszotta a kutyát, én a macskát. A kezdésnél én még nem voltam a filmben. Egy heti munka után a macskát játszó színész lába megsérült, és a forgatást abba kellett hagyni. A rendező Rómába sietett, hogy próbafelvételeket csináljon, rám talált és engem választott. Mentünk is gyorsan Almériába, ami akkoriban azért nem ment ám olyan gyorsan, mert miután leszálltunk Madridban, még hátra volt egy 24 órás autóút Madrid és Almeria között. Ahogy odaértem a forgatásra, rögtön azt mondták, vetközz le. Akkor még nem voltak öltözőkocsik, így az öltöztető elém tartott egy törülközőt, levetettem a nadrágomat, a felsőmet, aztán jött, hogy vedd fel ezt a nadrágot, ezt az inget, és itt a pisztolyod. Gyere, bemutatom neked Carlo Pedersolit. Örvendek. Na és milyen jelenet jött ezután? Természetesen rögtön egy verekedős. Bud volt a kutya, én a macska. Colizzi nem a szokásos verekedős jelenetet akarta, hanem a korábbiaktól eltérőt. Nekem macskaként sarkantyús csizmában kellett játszani, és ügyesen ki kellett kerülnöm az ütéseket. Ez úgy történt, hogy én Budtól nem kaptam semmilyen ütést, viszont ő tőlem szinte mindenhová, hasra, merre. Egy bizonyos ponton már rettenetesen ideges volt. Csak forgott körbe és kérdezte, hol vagy? A közelünkben volt egy fa, én azon ültem, és onnan kellett leugranom úgy, hogy a sarkantyúmmal az arcába érkezzek. És ekkor jött a kritikus pillanat. El kellett döntenünk, hogy milyen ütést kapjak. Milyen ütést adjon, ami nem a szokásos, de rögtön eldőlök tőle. Mivel Colizzi nem akarta, hogy a szokásos verekedések legyenek, ezt használta mindenki már hosszú idő óta, leálltunk gondolkozni. Akkor ott elidőztünk egy kicsit, szerencsére akkor még volt időnk a forgatásra, öltözőkocsi ugyan nem, de idő az volt. Végül Bud azt mondta, tudod, mit csinálok vele? Adok neki egy ütést a vállára, és ezzel rögtön kiütöm. Erre én, rendben, de ez így nem egy különleges ütés. Régen a környékünkön, ahol laktunk, sajnos láttam, hogyan lövik le a galambokat, és megfigyeltem, hogy a galamb miután lövés éri, felkapja a lábát, és utána zuhan le, tehát úgy gondoltam, azt csinálom, amit a galambok tettek. Felugrottam, és utána estem a földre. És Budnak ez az ütése, amit ő maga talált ki, ez lett az ő, az ő legnagyobb találmánya. Végül így annyira vicces lett, hogy ezt az egészet tovább vittük az ördög jobb és bal kezébe is, ahol a mexikóinak is megtanítottuk. Szegény kapott bőven Bud Spencertől, de pont ugyanígy esett el. Nagyon jókat szórakoztunk együtt, és amikor Budtól megkapta az utolsó ütést, óriásit repült, ezért ástunk egy gödröt,
amelybe matracot tettünk, majd elfedtük egy kis földdel, hogy ne látszódjon. Először felrepült egészen az égig, aztán erre esett rá. Ahogy már mondtam, mi szeretjük és tiszteljük egymást, és ezért meséltem el ezt az anekdótát, mert amikor Giuseppe, a fia felhívott engem, és azt mondta, apa fél órával ezelőtt elment, én éppen Almériában voltam, pontosan ugyanazon a helyen, ahol először találkoztunk. A kezdet és a vég. A bánat, a zavarodottság és a fájdalom után hirtelen nyugalom fogott el, amit semmivel sem tudtam megmagyarázni, szinte már öröm volt. És megértettem, hogy semmi sem történik véletlenül, és hogy az élet örök, és Bud már az öröklét örömében van. És tudom, hogy amikor legközelebb találkozunk, megyek majd vele szemben, meglátjuk egymást, neki ott a nyereg a vállán, és még mindig azt mondja majd, de hát mi sosem veszekedtünk.